szögletre pattan, így most fújhatnak egyet a pécsiek. Ezt megúszták. Nagyon szép elekátadás, a német egyből lő, Götze azonban kitornásza. Még mindig ott pattog Nyikházi. Gosztonyi. És most kirúgás következik. A sajtótájékoztatón azért elmondhatta az előzetes gondolatait Weber György, és ott kiemelte, hogy a pontrúgásai nagyon jók a Diósgyőrnek, illetve a gyors kontrákra kell még figyelni, tehát ezektől tart elsősorban. De azt mondta, hogy a haladás otthonában is látott pörgős játékkal és jó helyzet kihasználással azért verhető a Diósgyőr. Romics. Lent maradt egy vendégjátékos, ezért gurították ki a labdát. Nyikházi fogja a kobakját. Nézzük meg itt még egyszer. Mollal fejelt össze. Mindketten a labdára figyeltek, tehát szó sem lehet szándékos szabálytalanságra Moll részéről. A vendégszurkolók Gosztonyi dobta vissza. Romics. Moll. Romics. Töröskeinek kell mennie, de erre hiába megy, hiszen kint volt a labda. Husic dobhat. William Alves. Itt pedig Tomislav Sivicet láthatjuk. Nagyszerűen rajtolt a csapat. 2-1-re győzött a Puskás Akadémia ellen. 1-1-es döntetlen az Újpesttel idegenben. Aztán 3-0 a haladás és 2-1 Kecskemét ellen. Igaz, utóbbinál rezgett a léc. Emlékezhetünk rá, hogy Takács a 93. percben lőtte a DVTK győztes gólját, de hát 3 pont az 3 pont. Nyikházi. Jó meglátás. Hokuká. Megtartja, aztán Uzoma rúgja el előle. Gosztonyi, szép a csel mellé. Gyönyörűen csinálta Gosztonyi András. Az első 10 percben másodszor veszélyeztet a vendégcsapat. Német fejese, és ez egy nagyon szép mozdulat Gosztonyitól. Alves feje tetejével találta el, Gosztonyi menti meg, de már csak kívül. Egyelőre nem tud labdát birtokolni a PMFC Matthias. Marquardt. Nagy horvát. Nagyon keményen csúszott a Nyikházi. Az kétségtelen, hogy védőmunkában azért ő többet tesz hozzá, mint Bognár. Pedig hát Bognár István nagyszerűen játszott, főleg az előző fordulóban. Szabadrugás következik, és azért, hogyha a rögzített helyzeteket nézzük, akkor a pécsieknek sem kell panaszkodniuk. Ők is veszélyes szituációkat tudnak kialakítani. Heffler került a földre, aki megszerezte első gólját a haladás elleni mérkőzésen pécsi színekben. Marquardt a 12. percben. Jó az! Fejes mellé! Pölöskei! De Márles miatt szabadrugás kifelé. Jogos. Második labda, Milan! Ide felé!
Szatmári. Husics. Alves. Elek. Husics indul be. Nagyról aztán odébb sodródik a labda. Romics. Nagy József. Pölöskei lökött. Szabó Zsolt elmagyarázza Pölöskeinek, hogy nála van a síp, és ő fog majd dönteni ezen a mérkőzésen, mint általában labdarúgó találkozókon a játékvezetők szava dönt. Mondom, ez egy nagyon nagy harc lesz Pölöskei és Kádár között, de hát ha úgy adódik, akkor Alves is bekapcsolódik majd. Okuka. Csak dobás jön, oldalt ment ki tehát a labda. Nagy nekifutási lehetőség itt a Pécsi stadionban nincs. Okuka. Grumics tovább csúsztatja, ez veszély, gól! Gosztonyi találatával vezet a Diósgyőr. A 14. percben 0-1. Gosztonyi 13. NB1-es gólja, azt gondolom, hogy ezt most nem tekinti szerencsétlen számnak. Már volt egy lövése, az nem lett gól, ez igen. Itt van a nagy bedobás, és kitűnően csúsztatja tovább Grumics, Gosztonyi pedig megelőzi nagyot. Onnantól már rutin munka volt. Hiába vetődik Götze, ezt nem érhette el. Egyelőre megérdemelten vezet a DVTK. Többet birtokol a labdát a vendégcsapat, és irányítja a mérkőzést. Gosztonyi mindössze másodszor került be a kezdőcsapatba ebben a bajnokságban. Szeretne többször is ennek érdekében, már ugye volt egy lövése, most pedig a gól. Hát ha nem is egy pontrugás, de tulajdonképpen egy azzal felérő bedobás hozta meg a Diósgyőr vezető gólját, és ugye említettem, hogy Weber György erre hívta fel a figyelmet, hiszen azért itt ugyanolyan fölállás, ugyanúgy ki vannak osztva az emberek. Azt a párharcot simán megnyerte Nagygyal szemben Gosztonyi, meg hát a csúsztatásnál Grumics is. Picit hátrébről, de megint Okuka dobhat. Grumicsra most már ketten figyeltek, később Bánat F gondolat alapon. Kézre pattan, de nem lehetett szándékos. Kádár. Horváth. Nagyon szép Márkvárt megmozdulása, Kádár azonban előre rúgja, Romics. Mól. Balog. Gosztonyi. Elek. Nikházi. Alves. Szép labda Husicshoz. Német kérte el. Kádár. Elek. Gosztonyi lépett befelé és mutatta magát. Elek nem kockáztatta meg azt az átadást. William Alves 17 perc elteltével Gosztonyi góljával vezet a DVTK. Ez a meccs tehát legalább már nem lesz 0-0. Úgy gondolom a pécsiek erről lemondtak volna. Romics.